Köszöntöm a nézőinket, ez a Reakció Podcast következő adása. Mai témánk tarlóbontás, hit, gyakorlat vagy tudomány. Szeretném megkérni beszélgető partnereimet, hogy mindenki egy-két mondatban mutatkozzon be. Amanda? Németh Amanda vagyok, a Gemini Kft. Ügyvezetője. Köszönöm. Én Monor István vagyok, jelen pillanatban az Agrova Kft.-nek dolgozok, ő a Filazonit hazai gyártója és forgalmazója. Attila? Szabó Attila gazdálkodó, Délalföld és a Talajmegújtó Gazdák Egyesületének elnöke. Gábor? Csatári Gábor vagyok, az Agrova cégnél vagyok, mint tudományos munkatárs és kísérleti vezető. Köszönöm szépen mindenkinek. Hát a kérdés az nagyon adott, tarló kérdéskör, tarló, és én ebbe már rögtön az elején belevinném azt a kérdéskört is, hogy egyáltalán piszkáljuk-e azt a tarlót ilyen klimatikus viszonyok mellett, mint amivel egyre inkább szembesülünk, és ha piszkáljuk, akkor hogyan piszkáljuk. Szükséges-e egyáltalán ennek a tarlónak például a nagyon-nagyon sekély művelése, vagy sem? És ezzel kapcsolatban nem is tudom, kire nézzek először. Szerintem Attilára. Hát, mit is mondjak, mind a kettőben van igazság, és talán nem is leszek szélsőséges, hogyha azt mondom, hogy ne tegyük, és tegyük. Tehát, mint no-till gazdálkodást folytatunk már több mint 4 éve, és előtte is voltak igazából gyakorlataink ez ügybe. Tehát a hosszú távú cél az az, hogy igen, nem hogy a tarló ántást, hanem igazából semmiféle talajműveletre nem látok szükséget. De ez egy hosszú fajta gondolkodást igényel, meg ez egy folyamat. Tehát, hogyha azt nézem, hogy egy átállásról beszélünk, és hogyha fel van építve egy koncepció, amit a gazda felépít, és tudja, hogy mit csinál, és tervezve van, akkor igenis természetesen szükségszerű lehet talajtípus függvénye. Nekünk ez a tapasztalat, így országos szinten is ugye rengeteg gazdálkodói tapasztalat csatornázódik be az Egyesületbe. Úgyhogy ezt tudom mondani, hogy igaz lehet mind a kettő. Növényvédelmi oldalról mit tudunk ehhez? Hát hozzátenni? Növényvédelmi aspektusból a tarlónak a kezelése, irányított bontással, kezeléssel mindenféleképpen kulcsfontosságú. Azért köztudott, hogy számos kórokozó, kártevő azért a szármaradványokban meg tud bújni, fent tud rajta maradni, és fel kell tennünk magunknak azt a kérdést, hogy most nekünk azt a tarlót, illetve azt a tápanyagot, ami abban megtalálható, mi használja fel egy-egy kórokozó gomba, vagy mi célzottan, irányítottan kezeljük azt, és csökkentjük a kórokozó nyomást azáltal, hogy elbontjuk ezt a szárat. Tehát egyrészt a talajból való kiindulási gócot tudjuk ezzel csökkenteni, hogy irányítottan elbontjuk a szármaradványt. Nagyon szeretném azt mondani, hogy Magyarországon már nem kérdés az, hogy a növénymaradványokat hagyjuk a területen, és igaz ez a tarlóra is, de valójában országos szinten ezzel kapcsolatban milyen tapasztalatok vannak? Ki mit tud? Mennyire hagyják a tarlómaradványokat a gazdálkodók a területen, mennyire viszik el, mi történik? Én személy szerint azt tapasztalom, hogy itt is megoszló, de egyre inkább látom azt, hogy egyre többen hagyják magát a szármaradványt a területén, több szempontból is, egyrészt a talajszerkezet szempontjából, másrészt, ami manapság kulcsfontosságú, az a vízmegőrzés. Tehát ugye a vízmegőrzés szempontjából is kulcsfontosságú lesz a szármaradványoknak a felületen, illetve annak a sekélyen történő bedolgozása a talajba. Én leragadtam még itt a beszélgetésnek az elején annál a résznél, hogy a tarlóbontás hit, gyakorlat vagy tudomány. És egyik sem ez így egy az egybe. Hogyha megvan a tudomány és a gyakorlat, akkor szerintem onnantól kezdve válik hitté. Ez csak így a címnek egy kicsit a magyarázata. Közben itt hallgattam annyi aspektusát a tarlóhoz kapcsolódó művelési technológiáknak, hogy így egyből hát nagyon nehéz rendszerezni ezt a nagyon összetett kérdést. Én úgy gondolom, hogy tegyük félre a zajokat, kezdjük azzal, hogy milyen éghajlat és milyen adottságaink vannak most. Van egy óriási probléma szerintem, az pedig maga az a kevés csapadék, ebből adódó asszály.
Tudom, Júlia, rengeteg előadásodat láttam már, illetve láttam Gödörbe, amikor beszéltek arról, hogy nézzék meg, hogy bizonyos a talajoknak a felső rétege milyen vízvesztésnek van kitéve a téli időszakban, amiről régen, 30 évvel ezelőtt nem beszéltünk olyanról, hogy téli evaporáció. Hát gőzöl a talaj, hogyha valaki látott már, megyünk, és nem ugyanazok nem menjünk bele, de akkor tudjuk, hogy itt egy komoly nedvesség megőrzési probléma van. És még mindig a tarlóról beszélek egyébként, majd látjátok, hogy hol van ennek a veleje. És tudomány. Nagyon röviden, és nem csapongva a gondolattal. Egy kínai kutatócsoport, mert Magyarországon nem tudom, hogy sok mindenki kutatta el, hogy a különböző talajművelési rendszerek egy-egy talajon milyen hatásokat. Mindenkinek van tapasztalata, no-till-lel, min-till-lel, konzervatív, hagyományos rendszerekkel, elhordjuk róla a szármaradványt, akkor teljesen semmi nem marad. Na, ebből csináltak a kínaiak egy kísérletet. És az volt a megállapítás, nézték az evaporációt, nyilván nézték a transpirációt, erről nem beszélhetünk, mert teljesen száraz területen csináltak, és megnézték, hogy mennyi szerves anyagot fog lebontani a talaj. És akkor a következő kísérlet volt beállítva, elvitték a tarló maradványt, sekélyen bedolgozták, fent hagyták a tetején, mint egy mulcsot, illetve leforgatták. Szerintem arról most ezt gyorsan dobjuk félre, hogy mi történik akkor, hogyha elviszik róla a tarló maradványt. Szerves anyag nem lesz, vízmegtartó képessége romlani fog, nem fogja még azt a nedvességet sem megtartani a talajban nyár közepén, ami egyébként a kapilláris által felemelt nedvességet szépen elpárologtatja a felületről, és maradt a leforgatás. Ezt nagyon jól tudjuk, leforgatjuk, lent marad, nehezebben bomlik le, évek múlva is elkezdjük rugdosni még lehet, hogy nem egy kalászosnak a tarlómaradványát, de biztos, hogy egy komolyabb szálmaradványt vagy gyökérmaradványt évek múlva is egy forgatásnál még azért meg fogunk találni, legalábbis egy részét. És akkor maradt a versenybe két történet, az egyik a beforgatás, sekélyen történő beforgatás, vagy bedolgozás, maradjunk inkább ennél a kifejezésnél, hogy bedolgozás, mert azért kiemelte a cikk, hogy mindenféleképpen egy olyan műveletet kell választani, amihol kevesebb a mozgatás. 22 nap, és itt az időnek jelentősége volt, 22 nap után azt látták, hogy a vízmegtartó készsége a sekélyen beforgatottnak kedvezőbbé válik, mint a felszínen hagyott tarlómaradványnak. Plusz, hogyha a tarlót bontunk, akkor még a feltáródás is egyébként gyorsabb, és száraz körülmények között is működik. Én azért itt ebben már kötözködnék veled, olyan szempontból, hogy értem, viszont jó lenne azt tudni, hogy a beállított kísérletnél milyen klimatikus viszonyok voltak, milyen hőmérséklet, milyen csapadék, milyen talajtípus, milyen talajállapot. Tehát értem a kimenetet. 4 talajtípuson csinálták meg, nem tudom megmondani, de száraz körülmények között voltak, tehát ez valahol a Góbisivatag mellett valami, ezt nem tudom megmondani. Nem akarok hülyeséget mondani, hogy 250 mm volt éves szinten a csapat, de száraz, direkt ezért vizsgálták, mert száraz. Még fog legjobban működni. Értem, de... És a no-till pont. Amandának a édesapjával beszéltünk egyébként, hogy a no-till jó működik, csak kell hozzá víz. Ez biztos. Mi megmondom őszintén, hogy a gazdálkodásunknak 75%-án intenzív növénytermesztést végzünk. Ez azt jelenti, hogy ennek is körülbelül egy ilyen 60%-án csak vetőmag előállítás, a többi az pedig konzervnövény, egyértelmű, a másik az pedig kommersz növényekből áll. Ezen felül nekünk és édesapámnak a mezőgazdaság túlnyomó részt az állattenyésztéssel indult. Most mellette nekünk sertéssel indult, utána viszont szarvasmarha-ló és egyéb kiegészítő állatok is vannak még mellette. Nekünk a szalmát mi lehozzuk a területről, viszont szerves trágya gyanánt mi vissza is tesszük. Ezt ugyanígy a sertéseknél is hígtrágya vagy szerves trágya formájában ugyanígy visszapótoljuk, és bármilyen technológiát eddig még próbáltunk, persze a non-tilt minden próbáltuk, a szerves trágyanak a hatása nem ér fel semmilyen
másfajta mesterséges hozzá adalékhoz. És ezzel olyan talajszerkezetet, olyan biológiai hátteret tudtunk biztosítani a növények számára, hogy megfelelően tudjuk őket termeszteni, ami nekünk optimális arra, hogy gazdaságilag is egy jó mérleget tudjunk mutatni. Ez világos, az állattenyésztés miatt szükségetek van a lehozott növénymaradványra, viszont vissza is juttatjátok. Így van, de nekünk így elhanyagolhatatlan, hogy mi tarlóhántást ne csináljunk. Hiszen ha mérjük mondjuk egy tavaszi vagy egy nyári tarlóhántásnál, a talaj hőmérséklete június-júliusban 50-60 fokos. Ha mi azt nem mozgatnánk le, nem kevernénk be, akkor ez még nagyobb szerkezetromlást idézhetne elő, és igazából nekünk le is kell zárnunk. Olyan repedések vannak, amiben konkrétan a karom belefér. Tehát nekünk nagyon hektik, és egy táblán belül is rengetegféle fajta talajtípusunk van, és jellemzően réti csernyózium, ilyen szolonyac bélyegekkel, úgyhogy ezeknél a talajoknál a vízmegtartás, egyáltalán víz befogadó képessége is problémát okoz, hogyha nem jól műveljük őket. Hát én annyit fűznék hozzá, hogy szerintem ezek akár az elmondottak alapján, ezek szerintem a rövid távú stratégiákhoz tartoznak, mert hogy az a fajta terület és talajtípus, amin gazdálkodtok, szerintem ugye, ahogy mondod, egy réti kötött talaj, tehát azok mindig egy nehezebb pálya, viszont ez egy ördögi kör, hogy, és akkor visszacsatolva a szármaradványok levitelére, én szerintem ki lehetne, vagyis én kimerem jelenteni, tehát aki nem viszi vissza, ezt komolyan kellene szabályozni, azt gondolom, tehát hogy borzasztónak tartom, hogy a területek nagy százalékába eladásra kerülnek ezek a szármaradványok, és az a minimum szerves anyag mennyiség se kerül vissza a területre, tehát ez egy óriási nagy baj, tehát nem hiába vannak ezek a mérőszámok, amit akár a talajtani társaság, vagy Európa szinten, itt Magyarország szinten is látható, hogy milyen szinten erodáltak a területeink, tehát ez az állandó lehordás ezt is eredményezte. Az állandó lehordás is, hogy visszajuttatjátok a szerves anyagot, az nagyon jó, de nincs takarás. Tehát nincs felszíni borítottság, ami ugyancsak, ahogy mondod, a hőmérsékletet befolyásolja a negatív irányba, nem fedi a talajt, tehát a repedések kialakulása és ugye a hőmérséklet emelkedése. Tehát nagyon komplexen kell ahhoz gondolkodni, hogy akár a tarlómenedzsment vagy szármaradvány tekintetében tudjunk gondolkodni. Sokféle gazdálkodó van, sokféle problémával és adottsággal, de hosszú távon, tehát azt gondolom, hogy a természeti folyamatokban mintáját alapul véve, tehát csak ez az egy út van ahhoz, hogy befejeződjön úgymond az ördögi kör, tehát nem akarom hosszúra ereszteni, tehát a lényeg, hogy az agrotechnika alkalmazásával és annak intenzitásával igazából egy folyamatos problémakörök alakulnak ki, amihez az ember visszanyúl azért, mert igazából ő az okozója. Tehát, és ennek úgy lehet megparancsolni, hogy befejezem természetesen nem máról holnapra, és egy stratégiát kell felépíteni, és ennek vannak folyamatai az adott gazdaságba, mivel foglalkozik, milyen vetésforgó szerkezet, van-e állat, nincs állat, milyen talajtípus, tehát összetett. Tehát azért nem lehet, és nem is mondanék olyat, hogy van egy receptúra, de azt szerintem érdemes lenne belátni, hogy itt súlyos problémákról beszélünk, és hogyha ezeket a problémákat mi okoztuk, azzal a fajta gondolkodással és azzal a fajta technokratizmussal, ami az elmúlt 100 évben történt, akkor nem látom, hogy ez a fajta gondolkodás és ez a fajta technológia hogy tud változtatni, amiben vagyunk. Tehát már ennek köszönhetjük, hogy ide értünk. Még Bocsánat. Ám azért, mert idősebb jogán természetesen. Figyelj, egy olyan dolog, bedobnék egy szót most, mert körülbelül egyébként jól megfogalmazhat, hogy nagyon sok megoldás lehetne. A regeneratív gazdálkodás, ez mostanában egyébként nálunk egyébként ez egy szisztéma, mert látjuk, hogy milyen jól el lehet helyezni benne a tarlóbontást. Egy dolog,
kicsit alátámasztva azt, amit a riport elején beszéltünk, hogy az, ami a talaj felszínen marad, de a talajosok jobban meg fogják tudni mondani, hogy én józan paraszt ésszel, hogy a bánatba fog belekerülni a talajba, mint szerves anyag. Amelynek egyébként, de cáfoljál meg, hogyha így van vagy nincs így, hogy egyébként meg baromi nagy szerepe lenne annak a szerves anyagnak, ami már tovább nem bontható, humin formájában, jó egyébként a nedvesség megőrző képessége. Én sajnálatos módon, vagy szerencsére, ezt nem tudjuk, de ezt a Mandával beszéltük, hogy állattenyésztők vagyunk. Báláztunk elég sokat. És hogyha kint hagyod a bálát ebbe a forróságba, a teteje elkezd megégni, kifehéredik. Sárga, utána 2 hét múlva áll fehér, és utána még eltelik 2 hét, és így porlik. Hát ebből nyilván nem lesz tápanyag. Nem. Nem. Itt a kulcs. Na most, hogyha a bála így megég, akkor gondolj bele, hogy ez mit csinál a talajoddal. Mit csinál annak a szerkezetével, mert ugye a szerkezetet az pont, hogy szerves anyag és biológia tartja össze, az még jobban szenved attól az UV-sugárzástól, mint a szalma. Én ezt bejuttatom a talajba, és ott lebontom, és amit Attila mondott... De nem hagyod a felszínén. Nem, hát én a felső 10 centibe dolgozom be. Tehát én nem mélyen dolgozom be. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, tehát én a regeneratív, és egyébként marad a felszínen szálmaradvány, mert mindig marad. Nem olyan mértékű, mint egy hagyományos no-tillnél, viszont egy dolgot tudok mondani, hogy az a szerves anyag, az bent lesz a talajba, ott fogja megfogni azt a nedvességet, amit Amanda megmondott, tehát itt van egy összetett, hogy azt a kapillaritást, ami akkor jelentős a nyáron, óriási egyébként az evaporáció, függetlenül attól, mert a szalmarednek azért nyers az alja, mert jön felfele a halmot. Az nem a légköri asszály, amikor 20%-os reggel 8 órakor a légköri nedvességtartalom, az nem felülről fog, hanem alulról. És az már többet nem megy vissza a talajba, szerintem. És ezt viszont, ez az abszorbens képesség, egyébként ez meg lesz a talajba. Ha tarlóbontást használunk normális körülmények között, amikor van 3 tonna baktérium inaktív formában a talajban, mert száraz a talaj, akkor hogy a bánatba fogjuk majd tudni azt lebontani természetes úton. Ezt a szárazba úgy tudjuk lebontani, hogy pont az, ami kapilláris által feljön a talajnak az felső 5 centiéig, ott lesz egy kicsi stop neki, ott meg fog ugyanígy abszorbensként a növény szármaradványa meg fogja tartani, értem, és ott elkezd lebomlani. Ergo abból tényleg tápanyag lesz. És hogy mit adok fel ezért? Teljesen igazad van. A talajnak a felszíne 70 fok lesz, vagy nem tudom mennyi, mert sosem értem, de nyilván valamiért. És nem mondom, hogy ez jó, vagy az jó, hanem azt mondom, hogy ennek is van előnye. Ez is egy út. És egyébként én gyakorló gazdálkodó vagyok, és látom, hogy mennyivel könnyebb, mennyivel kisebb a vonóerőigényem azon a területen, hogyan lehet gazdálkodni. Látom, hogy én mennyivel tudom precízebben elvégezni egy preemergens növényvédelmet most, mert egyébként nincsen szálmaradványoma. Tehát én egyébként ezt a technológiát ki is lőhetjük, hogyha marad a szálmaradvány a tetején. Értelek. Tehát, hogy már az elején mondtad, hogy a talajtan része, hogy mi lesz azzal, ami a felszínen marad. Ebbe vigyünk bele egy folyamatot. Tehát, hogy amit sok esetben el szoktak felejteni, az az, hogy bármennyire is szerves anyagról, meg biológiáról, meg lebontásról beszélünk, elfelejtjük azt, hogy közben a talaj az egy nagyon komoly alkalmazkodó rendszer, és mindig egyensúlyra törekszik. És az a talajállapot, ami most van, ami mondjuk egy gazdálkodó elindul, és azt mondja, hogy innentől kezdve akkor hagyok szálmaradványt a felszínen, és még csak azt a nagyon-nagyon sekély bedolgozást sem teszi meg, hogy akkor mi fog történni. Valójában ez, amit mondasz, hogy először tényleg az UV fogja szétszedni, de legalább addig véd, és az alját viszont, az aljához már hozzáfér a talajbiológia. 22 napig. És utána viszont, hogyha ezt a rendszerben gondolkodsz, és azt látod, hogy épül a talajszerkezeted és épül a talajbiológián, akkor az egyre hatékonyabban fogja akár a felszínen lévő maradványokat is beszedni. Tehát csak abban nagyon-nagyon egyszerű dologba gondoljunk bele, hogy Attila azt mondta, hogy nincs recept. Igazából van. És ezt a természet tök jól kitalálta, és a természetben a biológia beforgatja azt a szerves anyagot, amire szüksége van. Ebből minél többet beleraksz. A receptből egy tényezőt kihagytatok. És tudjátok, hogy melyik az?
a gazdálkodó. Hát mondjátok, hogy hosszú távú terv. És ez így van. És minden momentumával egyet tudnék érteni, viszont ha jártok a gazdálkodók között, tudjátok, hogy mi a célja ebbe az évben a gazdálkodóknak? A túlélés. Hogy 26-ot túlélem, vagy nem élem túl. Azzal a technológiával, amit mi ajánlunk, egyébként meggyőződésem, és ezt a hiába mondod, én érzem, tehát én érzem a talajon, hogy mi van mögöttem, mikor kinézek a traktorból. Nekem, Manor István, nekem hitelesebb dolog nem kell. Én látom, hogy mennyire én nem van vagyok az a szerves anyag helyben használata ellen, csak arra próbáltam válaszolni, amikor azt mondtad, hogy ha minden a felszínen marad, akkor nem fog vele történni nekem sem marad semmi. minden a felszínen. Na. Értsd jól. Tehát nyilván, tehát egy 5-10 centis bedolgozásnál, amikor van neked egy 6-7-8 tonnás számaradvány, amennyi lehozott szemtermés, annyi a számaradvány, ergo azt nem fogod tudni lebolygatni. Hogyha a cirokról beszélünk, ehhez hadd csatlakozzak már, mert ha úgy beszélünk róla, hogy csak olyan kultúránk van mondjuk, ami kalászos, akkor ott tényleg nagyon nagy baj van, hogyha így használjuk. Viszont nekünk azért eléggé nagy a palettánk kultúrák terén, és például mi a céggel így kerültünk kapcsolatba a szudáni fűvel. Mi szudáni fűből vetőmagot állítunk elő, és ezért a szudáni fű vetőmag előállításnál olyan szártömeggel kell megküzdenünk, ami azért még a traktorosnak is az, hogy maradjon a traktorba, vagy nem maradjon a traktorba. Tehát amikor összehúzza, nagyon kemény, és még nemhogy akkor, amikor éppen a tarlóhántást csinálunk, ez akár 2 év múlva is ugyanígy visszaszól nekünk. Abszolút. És arról nem beszélve, hogy azért a szudáni fűnél egy olyan technológiát kell követnünk, ami eléggé kisajtolt, tehát ott rengeteg az elszóródás, rengeteg az árvakelés, tehát nekünk a következő években is ezt igenis előre kell vetítenünk, hogy akkor azon a területen és hogyan menedzseljem le ezt a következőkben. Azon kívül szójavetőmag előállítást is csinálunk, ott is megint csak fent marad a tarló. Nagyon nehéz. A szójának olyan köteles szára van, hogy egyszerűen nemhogy csak a kombánnyal, de a talajművelő eszközökkel is borzasztó nehéz ezt lemenedzselnünk, és itt jött be a kapcsolat, mert amint mi elkezdtük, és most ez nem csak marketing, de tényleg, tehát egy szárbontó segítsége nélkülözhetetlen egy ilyen kultúránál. Nagyon fontos a környezeti, nagyon fontos az, hogy mi van a talajunkon, mikor takarítjuk be, és ez milyen körülmények között. És ezeket nem szabad elfelejteni, arról nem beszélve, hogy hadd csatlakozzak, a gazdasági helyzetünk annyira minimál gazdálkodást vetít előre, hogy nagyon kevés az a határ, ahol meg tudjuk azt valósítani, hogy a gazdaságos vagy nem gazdaságos az, amit csinálunk. És ezen kívül ugyanígy figyelnünk kell arra, hogy milyen talajba és hogyan fogunk majd dolgozni. Mert 10 év múlva is azon a talajon szeretnénk dolgozni, és teljesen mindegy, hogy bérbe kaptuk azt a talajt, vagy esetleg az a sajátunk. Én nekem vannak fenntartásaim ezzel kapcsolatban, én nagyon zöldfülű vagyok még ebbe a non-till technológiába, és igazából növényorvosként én megmondom őszintén, hogy vannak aggályaim, de az biztos, hogy talajszerkezet javítására nagyon-nagyon jó. Az is biztos, hogy ide is tudok csatlakozni, hogy az egy dolog, hogy vannak olyan nem kedvező gomba, baktérium, vírus ágensek, amik áttelelnek kártevők is, viszont vannak olyanok, amik viszont hasznosak. Tehát a kettő között ezt meg kell találnunk. És ez úgy, ahogy Pisti is mondta, ez az adott helyzethez igazított. Mi beszélhetünk arról, hogy ezen a tájékon mi ezt csináljuk, mi azt csináljuk, de ez annyira a pillanatnyi adott környezeti tényezőkhöz van hozzá csatolva, inkább hozzá teljesen láncolva, hogy ezt máshogy nem lehet csinálni. Tehát ezt akkor kell eldöntenünk, akkor döntünk jól, vagy akkor döntünk rosszul. Ezt máshogy nem tudjuk. Hát itt mindenféleképpen is azt mondom, hogy igazából sablonszerűen termeszteni nem szabad, mert nyilván ugye a helyzetet fel kell ismerni, nekünk hogy kell reagálni, akár már az adott évre, vagy egy adott pillanatra, ez mindenféleképpen fontos. Viszont az elejére visszacsatolva egy gyakorlati példát szeretnék kiemelni, hogy mondjuk egy szármaradvány elhordásnak milyen hosszú távú következménye volt. Ez nekem egy nagyon jó személyes példa. 10 év átlagában vizsgáltam a talajmintákat, folyamatosan
összesen ebben a 10 évben lehordásra került ugye a szármaradvány. Itt az történt, hogy átlagosan a termőterületet nézve 0,5-1%-ot csökkent a humusz réteg, amit a Pistának a gondolatait is emésztő, az a fél és 1% humusz, az rengeteg tápanyagot tud szolgáltatni a növénynek hosszú távon, mellett ugye a vizet is vissza tudja tartani, meg illetve egy bizonyos hőgazdálkodást is azért tud nekünk nyújtani a termesztés során. Tehát azért itt a szerves anyagnak a megőrzése az kulcsfontosság, és talán így a jelenlegi mezőgazdaságban azért ez nagy aktualitás is, hogy a szerves anyag megőrzés a talajban. Na most az nélkülözhetetlen, hogy nekünk a gazdaságban, és igen, nem tudjuk elkerülni azt, hogy mondjuk egy talajszerkezetjavítót ebbe beleillesszünk. Tehát ez is biztos, hogy mi ilyet nem is mondom, hogy mi, tehát nem reklámhelye ez, de a gondolatmenethez ez hozzátartozik, hogy komplexen kell nézni. Úgy, ahogy itt előttem is szóltak, mindent komplexen kell nézni. És akármit is csinálunk, azt úgy kell csinálni, hogy csak a talajból élünk. Mindenki azt mondja, hogy a növényt öntözzük, de nem a növényt öntözzük, hanem a talajt. Bizony. És egyáltalán tényleg nem mindegy, hogy hogyan és miként fogadja be, nyeli el, tartja meg. És ezek mind szerkezetbeli történetek, amiknek, hogyha jól működik, akkor nagyon jó a szerkezetünk, akkor nagyon jó a növény is benne. Nekünk, mondom, bármit használtunk együtt, nagyon-nagyon jó tényleg a filazonit, de nekünk az utóvetemény hatás az elkerülhetetlen, nagyon-nagyon figyelnünk kell, melyik kultúra után egyáltalán tényleg volt-e szerves trágya használva, vagy nem volt szerves trágya. Ezek nagyon-nagyon látszódnak a talajokon. És mi is többször csináltunk már, talajszerkezetet néztünk mi is, és így tudtunk visszacsatolni arra, hogy jól csináljuk, vagy nem csináljuk jól. Ezt meg kell csinálni, ezt látnunk kell, ezt muszáj arra nézve, hogy a jövőben is tudjunk termelni. Attila gondolatához, a lecsökkentett művelésszámhoz. Mi a gyakorlatban egyébként otthon? Csináljuk a no-tilt, mert vannak olyan részben gazdasági megfontolásból, tehát elsősorban gazdasági megfontolásból, és jelzem, van olyan eset, ami szerintem beilleszthető bárkinek, tehát egy olyan, hát mi inkább mi mintilnek hívnám a mi gazdálkodásunkat, vagy az én gazdálkodásomat, de beilleszthető a no-till egyes növényváltások esetén. Mondok egy eklatáns példát. Nincs közös betegsége a napraforgó után a bíborherének. Gyönyörűen, egy egyszerű vetőgéppel, hogyha ez jól le van zúzva egy menetben a kombánnyal a szármaradvány, apró, nem lesz olyan takarása, mint amilyet szeretnénk. Nyilván lesznek kompromisszumok, de már ősz van, tehát nincs akkora óriási kipárolgás, mint korábban. Egy vetőgépet gyönyörűen be lehet szépen húzni, és tavasszal a kelésig meg lesz az hogyha jó a őszi körülmény, hogy meg lesz az a talajtakarás, ami óvni fogja a talaj továbbiakban. Tehát ez egy gyakorlatilag, mint egy takaró növény úgy fog működni egyébként egyben maga ez a növény. Tehát zseniálisan jól működött. Meg volt a tápanyagunk, szerintem 3 év múlva is sugdostuk egyébként a szármaradványt, de maga a technológia jól működött, nem voltak azok az anomáliák, hogy közös betegség, közös rovar, közös gomba, etc. És még hozzáteszem, mivel hogy napraforgóról beszéltünk, még ha szükséges lett volna, ebben az esetben ilyenről nem beszélünk, de még egy preemergens növényvédelem is belefért volna. Úgyhogy van létjogosultsága, nem erről szól a történet, de a tarlóbontás szerintem most ebben az asszályos időszakban összességében egy olyan plusz dolgot tud hozzátenni a gazdálkodónak tápanyaggazdálkodási szempontból is, tehát nem csak, most eddig csak a talajról beszéltünk és a nedvesség megőrzésről, de tápanyaggazdálkodásból tekintetében, hogy az nem mindegy, mert végül is ezt azért a csörgő forintra játsszák ezt a játékot. Az biztos. És igazatok van, hosszú távú. De a gazdálkodó, aki miatt itt ülünk, mert egyébként, ha nem gazdálkodna, hanem legelnének a vadállatok, akkor nem kéne itt beszélgetnünk. Tehát a gazdálkodók miatt, meg a növény, meg az ágazat miatt nekünk azt is meg kell tudni, hogy valahol az egyensúlyt a hosszú távú, és igaz, meg a rövid távú célokat valahogy ötvözni kell, tehát egy egyensúlyt kéne megtalálni. Pont ugyanezt akartam mondani, hogy én ezt sokkal inkább talán egy ilyen folyamatként látom, hogy amikor azt nézzük, hogy van egy teljesen hagyományos művelés, és abból valaki elindul,
és azt mondja, hogy ő változtatni szeretne, az nem így megy egyből. Nem jó podcast szereplőket választottál. Egyébként Nagyon jó, de szeretném befejezni ezt a gondolatot, majd utána elmondod. Tehát, hogy elindul a nulláról, de amikor a nulláról indul, akkor egészen biztos, hogy mindenféle segítségre szüksége van a talajának, mert hogyha azt abba hagyja, az ott össze fog omlani. Tehát, hogy ez nem egyik pillanatról a másikra leszünk talajkímélők, ezt szerintem Attila is tudja mondani, és ahhoz, hogy egyébként magának a termelőnek se kopjon fel az álla, egészen biztos, mert nyilván a talajt magára hagyjuk, az egy idő után meg fogja múlni. Kérdés, hogy mennyi az az idő, és ez az, ami szerintem kulcskérdés, hogy mennyi az az idő. Rajta? Így van. És de hogy ezeket az elemeket be lehet emelni a rendszerbe úgy, hogy fokozatosan haladunk, és aztán én el tudom képzelni azt, meg én azt látom azoknál a termelőknél, ahova járunk kimintázni, hogy amikor fokozatosan tudsz felfele jönni a művelési mélységgel, és egyre inkább elhagyni mondjuk műveleti elemeket, tehát hogy kevesebbet bántjuk azt a talajt, megvan a szerves anyagpótlás, megvan a felszínvédelem, és akkor itt te mondtad ki, nem nekem kellett, de mondjuk akkor takarónövényel még tudnánk szerkezetet is javítani, és szépen fokozatosan haladni abba az irányba, hogy a talaj természetes folyamatai azok egyre inkább érvényre jussanak, akkor valójában abban az irányba haladunk, hogy ezt a nagyon komoly emberi függést a talaj oldalról, ezt tudjuk csökkenteni. És valahol a kettő az össze fog érni. Két dolog. Egy pillanat, hogy megvilágítsam esetleg ezt a fajta gazdálkodást, hogy merőben mennyire más és mennyire nem tudok egyet érteni az elhangzottakkal. Tehát hosszú távon, tehát nálunk nem tudunk annyi szármaradványt termelni a felszínen hagyva és nem bontani, tehát nem tudok egyet érteni a szármaradvány bontással, hogy az ne tűnjön el. Tehát amikor egy talaj helyreáll, és ilyen csekély csapadékviszonyok között, amit a Délalföldön mi vagyunk, tehát itt eltűnnek a szármaradványok. És nekünk a felszíni borítottság sokkal fontosabb, mint a szerves anyag. És itt már akkor még hogy tűzzem ide, hogy a mainstream tudomány, bocsánat, de hogy a szerves anyag az nem a szerves bomlási termék, hanem a mikrobiális bomlás eredménye. Legalábbis a legújabb és előttünk járó nyugati szférába ezek a tudományból kikerült adatok jönnek. Tehát ez a kettő, ami merőben más, és hogyha ezekre az információkba hagyatkozunk 100%-ba, akkor azt gondolom, hogy már ugye el tud siklani a dolog az ügybe, hogy elinduljak ezen az úton, vagy nem, mert az alapköve a gondolatomnak már más. És ahogy, de még idehozom ugyanúgy, ahogy mondtam, meg ahogy kitértünk többen is. Tehát így van, tehát teljesen igaz, hogy folyamat van, átállás van. Valaki, hogyha olyan talajtípusa van és szerencsés helyzetben van, azonnal egyébként át lehet állni no-till technológiával. Valakinek nem. Valakinek hosszú távon kell gondolkozni a folyamatokat, ahogy Júli is mondta, művelési mélységek, művelési menetszámokat csökkentve. De egy biztos, tehát, hogy és amit még nem szabad elfelejteni szerintem, tehát fentről építkezik a talaj lefelé. Tehát, hogyha ezt mi mindig belenyúlunk, és mindig fenntartunk, már bocsánat, de ugyanazt a példát tudom hozni, bármennyire drasztikus, hogyha pengével vágogatnám a bőrömet, tehát a külső rétege a talaj felszín, a talajnak. Ugyanaz, mint nekünk a külső hámrétegünk. És egy folyamatos gyulladást okoz az agrotechnika. Tehát Attila, bocsáss meg, értem, amit mondasz. Két dolog. Én állattenyésztésre kezdtem. Mind a ketten arról beszélünk, hogy óriási a nedvesség, veszteség a talajból, ez gazdálkodás szempontjából ez például egy nagyon fontos dolog. Nem tudom, hát szerencsét volt, hogyha gyepet sokat nem kellett nézned, ősgyepet. Én láttam sokat. A juhokat nem hajtottuk ki, mert azt mondtuk, hogy eltöri a lábát. Júli, mekkorát párologtat, milyen mélységből egy olyan repedés, amibe belefér a juhásznak a lába. Amíg lemegy. 1,5-2 méter. Tisztában vagyok vele, duzzadó vagyok, Júli a megmutatója. Igen, tehát nekünk azért ezzel szembesülni kell, hogyha marad csak is kizárólag, és az bolygatatlan,
mert nekünk azért 10 méterrel arrébb van a szántó, itt meg a gyep. Most az egyik az bolygatatlan, azt nem mondhatjuk, hogy az nem. Alkalmas lesz egyébként szerintetek arra, hogy ami áprilisba kisül, hogy azon valamit valaki valaha is termeljen? Ez egy folyamat. Tehát, hogy ne ilyen Figyelj, az a folyamat, amiről én beszélek, az olyan több millió éves. Hát így van, de azok is vannak rossz folyamatok, tehát hogy attól függetlenül... Ha vannak a rossz folyamatok, akkor abba bele kellene tudni nyúlni. Így van. Akkor Tehát a hagyományos legeltetésben óriási problémák vannak. Tehát nagyon sok esetben, főleg ilyen kivett területek, amik asszályérzékenyek voltak régóta, és a talajtípusa is egy nem megfelelő állapotú, és az ott tartott állatot, hogyha azt nem megfelelően tartották, mint ahogy mondjuk a regeneratív gazdálkodásban van, hogy szakaszban van és nagy tömeget kell tartani kis négyzetméteren, akkor ezek a folyamatok nem javulnak. Sőt, romlanak. Nincs már legeltetés. Még a juhot se lehet már legeltetni. Tudjátok, ezt azt szoktuk mondani, hogy ma már ebbe az időszakban egészségügyi sejta. Nincs mit legelni. Komolyan. Tehát szerintem, de nem is erről beszélünk egyébként, tehát maradjunk inkább. Egyébként nagyon messzire lehetne vinni ezt a sztorit, hogyha most a geográfus énemet hagyom egy kicsit előtérbe kerülni, akkor azt mondom, hogy a megfelelő területhasználat. A másik, a fontos dolgot említettél, és ez ebben analógia, és pontosan haj az, amit Attila egyébként mondott, az pedig a takarónövényeknek a kérdése, mert egyébként igen, a mikrobiális élet hagy, két dologra reflektálnék arra a dologra. Nem talál számmaradványt. Ja, most az előbb mondta Juli, mert elég, nyilván, de nem lesz belőle tápanyag. 2, mikrobiális élet adja, de ha ki van száradva csontig, nincs aktív életed. Nincs aktív élet. Ott van a 3 tonna anyag, csak nem lesz belőle sose semmi, mert nincs mit bontani. A baktérium úgy működik, hogy nedvesség, meg tápanyag, és abból ő valamit szolgáltat, és annak a bontásából lesz. És igen, a lebontott termékek, azok egyébként, de igen, szerves anyagot fognak visszaadni, illetve már tovább nem bontható szerves anyagot, amit köznyelven humusznak hívunk általában. Köznyelven. Agrármérnökök. Nem talajosok, agrármérnökök. Viszont a takarónövényeknek majd a bontása, az megint egy nagyon érdekes kérdés lehet. Gondoljátok végig, mert vetésnél, amikor a vetőmag oda kerül egy szerves anyag mellé, akár egy szálmaradvány, bármi, amit belenyom a vetőgép, vagy egyáltalán, az hogyan fog tudni majd csirázni? Mennyire lesz egyenletes a kelés? Hát figyelj, én járok no-till területekre mintázni rendszeresen, sőt úgy, hogy no-till és mellette a konvencionális is egyben vizsgáljuk. Én nem nagyon láttam problémát a növény esetében, hogy ne tudna ettől kicsirázni. Mondjuk az biztos, viszont ahhoz egy más géppark kell. Tehát ez azért igaz. azt valljuk be őszintén, hogy, és ezt pontosan beszéltük itt, mielőtt még ide leültünk volna, hogy azért az a befektetési költség, amivel elindulhat az ember, még ha nyitott is erre, az borzasztó magas. Míg egy általános konvencionális géppark kialakítása is magas most, nemhogy még ez. Egy 100 hektáros nem tud abba gondolkozni, hogy új gépet vesz, ha egy ilyen technológiát Akkor csinál. mit csináljon? Hát csak a használt géppel tud elindulni, semmi mással. Értelek. De én úgy gondolom, hogy az jön be, amit mondtál is, hogy itt végig kell menedzselni. Itt nagyon fontos az is, amit mondtunk, hogy egy-egy gazda összeáll a másikkal, mert máshogy egy olyan gépet fenntartani. Mi azért egy ilyen 5-600 hektáron gazdálkodunk. Mi még mindig nem jutottunk el arra, hogy fenntartsunk egy kombányt. Mert miért nem? Mert az állandó fenntartás, az állandó probléma, ahhoz terület kell, nem ekkora terület, hanem sokkal nagyobb. Egy olyan géphez, amivel el tud indulni mondjuk egy ilyen technológiánál, megint csak több 10 milliós, sőt 100 milliós nagyságrendekről beszéltünk itt, és ezek borzasztó pénzek. Ezek még támogatottan is borzasztó pénzek ám. És azért így jön be az, hogy gazdaságilag ezt sajnos, vagy nem sajnos, de nézni kell, hogy megéri ezt csinálnunk, vagy nem megéri csinálni. És rengeteg fiatal ezért áll fel, és ezért nem fogja csinálni. Mert a mai digitális technológia arra lehetőséget nyújt, hogy máshol gyorsabban és kevesebb rizikóval tudjon olyan tőkét
erőforrásokat megmozgatni, mint mondjuk egy ilyen gazdálkodásba, mezőgazdálkodásba. Az a regeneratív gazdálkodás, amiről az előbb egy szó erejéig utaltam. Egyébként amiről Attila beszélt egyébként, és amiről mi is beszéltünk, hogy nedvességet megőrizzük, csökkentett menetszám regionálisan. Tehát nem fog működni ugyanaz a homokon, ami egy délalföldi területen és nálunk a szikesbe forduló magas kötöttségű talajokon működik. De abban most jelen pillanatban az, ami nekünk a tapasztalatunk a mi cégünknél, az, hogy a tarlóbontás igenis mérhető mennyiségben, akár rövid távon is tudja növelni a szerves anyagot. Látjuk azt, hogy milyen kedvező hatása van az aktív baktériumoknak. Jelzem, aktív. De nagyon fontos a szárazságban. És hogy ezt életben is tudjuk tartani egyébként a talajban. És mekkora költséget takarítanak meg a gazdálkodók azáltal, hogy nem kell másfajta tápanyag utánpótlásra. Még egy gondolat ehhez. Ott tartunk, és ez volt a rákfené. Én nekem meggyőződésem, hogy ez a rákfené egyébként a mai növénytermesztésnek, hogy óriási genetikai értékkel rendelkező növények vannak a közforgalomban. Ezt most gondolom, hogy most mindenki megdobálja a képernyőt, vagy a fülhallgatót letépi a füléről, mert rengeteg tápanyagot és nedvességet vesznek ki a talajból. Nem tudjuk pótolni. Ezt szoktam mondani, kompenzáló gazdálkodást folytatunk. De már nem tudjuk kompenzálni, elértük azt a határt, amikor valamilyen beavatkozás kell, amit Attila is mondott, hogy ők azt mondták, hogy ők a no-tilt csinálják, minden hibájával együtt, de egyébként működőképes rendszer. Mi egy másfajta rendszert üzemeltetünk. Az alapjai egyébként az, hogy csökkentjük a menetszámot, csak próbálunk minél több tápanyagot visszatartani, mert maximalizálni szeretnénk még mindig a gazdák érdekében az, hogy mennyi termést tudunk kivenni belőle, úgy, hogy egyébként regeneratív, fent tudjuk tartani az állapotát a talajnak. Mit nevezünk regeneratívnak? Nem biztos, hogy neked céloztam a kérdést. Nálunk úgy nem tudom. Köszönöm. Ebben is vitatkoznék, mert ugye azt mondtad, hogy fenntartani, közben regeneratív. Tehát a regeneratív az regeneráció, tehát túlmenve azon, hogy fenntartjuk az állapotot, javítjuk azt az állapotot. Tehát regenerálódást addig nem mondhatjuk el még beavatkozás, legalábbis, hogyha évi beavatkozások történnek, tehát nem tud megújulni a talaj, tehát a talaj akkor tud fellélegezni és elkezdődni a javulás útján, a gyógyulás útján, hogyha nem bántjuk. Tehát, hogy ez egy rém egyszerű, egyébként szimpla józanparaszti észen logikán alapul. Tehát az, amit vissza tudok térni, tehát gyulladásban van, folyamatosan gyulladásba tartjuk a talajt, mert a felépülő talajbiológia is külön vannak azok a felső szférához, a közép részhez, az alsó részhez tartozó mikrobiális fajok. Ezeknek ott van a helye, ezeknek a keveredése, a mozgatása, teljesen mindegy, hogy felső 10 centi, akkor a felső 10 centis talajbiológiát tesszük minden évben tönkre. És ez egy épülő folyamat, amik a gyökérrendszereken keresztül, és ezek a kiszolgáló intézmény, amit nevezünk mikroorganizmusoknak, baktériumoknak, gombáknak, ezeket megszakítjuk, ezeket a fonalakat. Tehát ez nem tud helyreállni. Tehát ez folyamatosan fenntartjuk ezt a mozgatást, folyamatosan fenntartjuk ezt a gyulladt állapotot, és ebbe a gyulladt állapotba próbálunk gazdaságilag, ugye, meg a termés potenciált, ugye, még mindig 2026, bocsánat, hogy ezt mondom, de hogy még mindig ez van a gazdák előtt, hogy ugye a termés mennyiség a mérvadó közben, hogy a pénztárcát és a matekot pedig nem számolja senki. Az előttünk lévő, akár 40 évvel előttünk lévő nyugati vagy más kontinenseken lévő regeneratív vagy no-till technológiát alkalmazók már rég ezen túl vannak. Tehát, hogy, és mellé rakom azt, hogy olyan talajfejlődési állapotokat egyetlen egy rendszer nem tudott felmutatni, ahol beavatkozás történik. Tehát, hogy ezek kész tények. A no-till-el is beavatkozunk. Persze. 15%-ba. Most vetőgéptől függ és vetőtípustól függ.
De hogy a mértéke nem mindegy, tehát hogy én azt a 30 centis sávot, 3 centis sávot nyitom meg 25 centinként. Amit Gabi említett, hogy adott esetben a patogén kórokozók, átterelő kártevőknek a része az hogy fog alakulni? Hát ha mi tapasztalatunk, és a Kárpát-tendenciét mondom, több mint 50 gazdálkodó tekintetében, több mint 5000 hektáron, 10 év távlatában, tehát nem tudok olyan gazdabarátot mondani, ahol ez valami komoly problémát okozott volna. Nagyon sokan egy folyamatba kezdtük el, hozzáteszem. No, de oké. Az exakt dolog. Tehát ahogy kezdett helyreállni a talaj, minél csökkentek a művelési menetszámok, művelési mélységek, szármaradványok otthagyása, tehát egy ilyen épülő folyamat, és a végén kicsúcsosodik arra, hogy nem művelünk. És ez a talajbiológia helyre tud állni, amit nem azt mondom teljesen elhatárolódva akármilyen mikrobiális készítménytől, hogy nem kell és nem okszerű, és van olyan helyzet, amikor használni kell, de hogy erre hagyatkozni, és hogy ez fogja megmenteni a mai gazdálkodót, anélkül, hogy az életfeltételét ezeknek a hasznos élő szervezeteknek egyébként nem biztosítjuk. Tehát nem biztosítjuk az életfeltételt, mert egy állandó mozgatott közeg, amikor neki egy nyugalmi állapot kellene, és a rétegeknek a betartása, ugyanúgy, hogy a fenti rész megvédi, ott kialakul egy olyan mikroflóra, lejjebb kialakul egy másik, és ezek kapcsolódnak egymással. Tehát nem tud létrejönni. Csak ennyi, és attól függetlenül természetesen vannak olyan mikrobiális dolgok, akár a nitrogénkötő baktériumok használatát, vagy elképzelhetőnek tartom, hogy olyan vetésforró tekintetében mondjuk egy mák kerül vetésre, és akkor tényleg egy szármaradvány, akár nótél esetében is egy apró magot tekintve problémás helyzet lehet. Lehet, hogy kivételes esetekben alkalmazható szárbontás, de hogy konkrétan, hogyha az életfeltételek nem tudjuk prezentálni, akkor az alapjába véve az egésznek semmi értelme. Arra utaltál, hogy a csúcsa az, hogy már ugye nem is nyúlunk bele. És ezután mi lesz a mezőgazdasággal? Tehát ugye ez felvet egy másik kérdést, hogyha ott nem nyúlok bele abba a területbe, akkor én hogy fogok termeszteni? Hogy érted, hogy nem nyúlsz bele? Hát vetünk ugyanúgy, tehát hogy nem az van, ja, hogy... akkor te nem azt értetted rajta, hogy egyáltalán nem nyúlsz hozzá, és... Hát a vetés történik, mint mechanikai... Vetésaratás. Így értettem. Tehát a talajbolygatás az maga a vetőgép, ami okozza, tehát hogy semmiféle más beavatkozás. És milyen kultúrák vannak, amik ehhez igazodnak? Mert ugye minden kultúrát, gondolom, egy csemege kukoricát nem vettek non-tilba. Kukorica, napraforgó, nem csak magamról beszélek, hanem igen, hogy így amblok, így kérdeztem. Tehát mindenféle növény van, itt a pillangósoktól kezdve. Tehát ugyanúgy, mint egy konvencionális gazdálkodásban. Tehát nem tudok olyan tehát a határokat kérdezem, igen, a határait kérdezem, így például. Nem tudok olyat mondani, hogy és akkor azt nem kell. Tehát a tájegység inkább a hőmérséklet és a csapadék viszony tekintetében kell olyan reálisan gondolkodni, és olyan vetőmagot vagy növényt termeszteni, de hogy maga a technológiából kifolyólag, és hozzáteszem, hogy egyértelmű, hogy nem hibátlan egyáltalán, és vannak ugyanúgy kihívások. Tehát nem az van, hogy itt mindent feltettük, és akkor itt mosolygunk egész évben, és csúcs szuper minden. Itt másfajta kihívások vannak, igen. De azok a másfajta kihívások, az a pozitív hozadéka, én azt gondolom, hogy a konzervatív műveléssel szembeállítva, hogy itt tehát a talajvesztést megakadályozunk, talajbiológiát segítjük, a hőmérséklet kipárolgást segítjük, tehát az egész rendszert igazából, aminek a talaj van a fókuszába és a gyújtópontjába, és mindennek az oka és az adója az maga a talaj, tehát ezt óvjuk, és ementén vannak másfajta kihívások, akár csapadékviszony, csigakártételek,
A gyomra kitérnél egy kicsit? Hogyha kérdezhetem, mint növényorvos szemmel kérdezem, Esetleg mint kórokozókra kíváncsiságból, igen, vagy kórokozókra is, igen, mert hogy azt a gyommentesen meg tud tartani, vagy ha csak egy küszöb érték alá, mert szerintem nektek így szokott lenni, hogy küszöb érték alá szorítjátok, vagy gyommentesség elérése a cél. Hát gyomírtó használata az ugyanúgy, mint ahogy a konvenc. És az a biológiai folyamatokat a talajban nem fogja hátráltatni? De. Hát a konvencionális gazdálkodásban nincsen? Igen, de ezt kérdezem, tehát ezért hogy is kérdezem, hogy ezt hogy kell, tehát hogy én arra kérdezek, akkor bocsánat, lehet, hogy nem jól kérdeztem, hogy nem nagyobb a növényvédőszer nyomás ezzel a technológiával, mint mondjuk a sima. Nem. Mert itt is kiveszik azt a kulcsfontosságú részét a dolognak, hogy ahogy épül a talaj, annál ellenállóbbá válik. Tehát sokkal a kórokozók és a betegségekre is tud választ adni a felépülő talaj, mert van neki puffere. Ez olyan, mint az emberi immunitás. Tehát, hogyha én jól érzem magam, és jó állapotban vagyok, és megkap ez a test mindenféle tápanyagot, amit meg kell, hogy kapjon, akkor valószínű jobban viselem a hideget, azokat a periódusokat, amikre más hiányos ember, vagy betegségre hajlamosabb ember szenved. Tehát ő ki van téve. Tehát ugyanúgy van, mint most ezekkel a leromlott talajokkal, én azt szoktam példának hozni, hogy a kórházban lévő emberek infúzión. Tehát, hogy így olyan állapotban vannak. Csak hogy beleszólok ebbe a gondolatmenetbe, egyébként nagyon jó, én is sokszor szoktam azzal érvelni, hogy van ez a humán egészségügyben. Tehát betegségről beszélünk, tehát mondtad a mikrobiális életén, még ott megragadtam, hogy egy dinamikus egyensúly ki fog alakulni. Ha mi mindig belenyúlunk el, antropogén hatás van arra, hogy beleteszünk egy növényt, annak lesz egy szálmaradványa. Azon a szálmaradványon olyan betegségek fognak, meg kórokozók, áttevők felszaporodni, ami fogja torzítani és tolja egy irányba. Persze ezt majd, hogyha lesz nedvesség abban a talajban, akkor majd valamennyire elkezdi kompenzálni valamennyire, mert lesz egy versengés. Amit arról bontással mi tudunk tenni, ezt a folyamatot begyorsítjuk, különös tekintettel azokon az időszakokban, ami kimondottan száraz időszaknak nevezhetünk. Mi akkor tudunk tenni valamit, rövid időben. Igen, ez egy koncepcionális, mi is feladunk valamit valamiért, ez értelemszerűen így van, de gazdálkodói szempontból úgy gondolom, hogy legalábbis abban a régióban, vagy azoknál, akikkel mi együtt dolgozunk az országnak több táján, ezt azért tapasztalhatjuk egyébként, hogy ez egy jó működő dolog, és azért hoztam fel a regeneratív gazdálkodást, hogy ennek részét képezve igenis tudjuk regenerálni egyébként a talajt, mert egyébként pont a szármaradvány biztosítja az életteret ezeknek a baktériumoknak. Ő az élettér. Nem értek egyet, bocsáss meg, nem ő az élettér, az élő gyökér, az élő gyökér. Az élő gyökér, nem a szármaradvány, az élő gyökér. Csak az egy kultúrterületen, mikor aratása befejeződött, ott nincs élő gyökered. Persze, de hát ott egyébként egy stagnálási állapot. Az egy stagnálási állapot. Ez nótében is stagnálási állapot. Mutatunk bele aktív baktériumokat. De nincs meg az életfeltétele, tehát hogy az aktív baktérium... Mi az életfeltétele? Hát a hőmérséklet meg a csapadék. Arra viszont van a nedvesség az megvan, ezt az előbb elmagyaráztuk, az hogy megvan. átteleljen, tehát hogy ezek a szervezetek, az egy dolog, hogy mi a kultúrával, hogy ez stagnál, az egy dolog. De azért azok az élő szervezetek, azok viszont áttelelnek. Én erre akartam kitérni. Már most a kórokozókra gondolsz? Tehát én folytatni akartam, bocsánat, az eszmefuttatást. Én azt akartam még ebbe belekérdezni, és elnézést kérek, mert ez nem ellened irányul, hanem érdeklődöm a téma iránt, hogy ugye azt beszéltük, hogy tehát a mikrobiológius élete a talajnak, ha rendben van, akkor mondjuk egy makrofomina is ugyanúgy rendben van. Tehát, hogy én arra akartam kitérni, hogy ha én szóját termesztek, akkor a napraforgó nekem gyomnövény. De ha napraforgót termesztek, akkor az nem gyomnövény. Tehát ez a mi fejünkben van, hogy az hasznos, vagy nem hasznos. És talán ennek ez a veszélye, én ezt most így racionálom magamban, hogy az egy dolog, hogy
ezt úgy gondoljuk, hogy nekünk megfelelő, de valószínű, hogy ez a talajszerkezet és ez az adott szerkezetjavítás másnak is megfelelő, ami már nekünk nem biztos, hogy megfelelő. Én erre akartam csak kitérni, és ez nem támadás. Értem. Nagyon megosztó ez a téma, főleg azok számára, mint én is, akik egy intenzív gazdálkodást végzünk, és én például nem tudom elképzelni azt, és én ezt bevallom, hogy mondjuk milyen kultúrákat engedélyezhetnek ilyenbe, mondjuk egy vetőmag előállításnál is, vagy kivásárolja fel. Ugye gyommagterhelésünk csak van valamennyi, például a non-tillnél, és azért ezek ilyen határt húznak az én fejemben is arra, hogy egy kicsit szkeptikus vagyok e témában. Én csak ezt akartam neked mondani. Nem, a témára kapcsolatban. Értelek, teljesen jogos, és azt kell, hogy mondjam, hogy vannak ugyanúgy intenzív termelők, én speciál nem ahhoz tartozok, tehát extenzív fajtákkal, meg régi fajtákkal dolgozunk, de nagyon sok, tehát kivétel nélkül, tehát a többség a gazdálkodóinknak az mind intenzív, tehát hogy nincsenek ilyen problémák. Például, mondok egy példát, akkor, hogy szudáni fű takaró növényt nagyon nem célszerű, vagyis ellenjavallat, kukorica előveteményként, takaró növényként használni például. Tehát, hogy ezek a folyamatokat, ezt nem mi találtuk ki, élen járnak a nyugati világ, főként ugye Amerika, ahonnan jött a rendszerre, óriási tapasztalatok vannak. Nem azt mondom, hogy nincs új, mindig van új, és mindig az adott környezet mindig valami újat ad, de már az, hogy ezt a technológiát nem lehet biztonsággal elsajátítani és kisajátítani az én környezetemre, az abszolút nettó kifogás. Tehát ezt akarom mondani. Vagy a változásra való teljes elidegenedés. Tehát, hogy igenis lehet, tehát több 100 millió hektár van a világon, különböző klimatikus viszonyok között, száraz, nedves, ugye mindenki mondja, Dunántúra megyünk, tagyag van, mi nem nótélezünk, mint homok van, mi nem nótélezünk. Mindenki kifogást tud mondani, minden talajtípuson van nótil a világon, vagy akár nézzük a striptilt, tehát, hogy már az is egy nagyon előrelépés, és akkor ne azt mondjuk, hogy nótil, például ezt akartam bedobni. Hogy például egy intenzív és vetőmag előállításnál például egy striptil technológia, az már 30% az, ami fennmarad, több mint 30% bolygatatlan terület. Tehát már az is egy óriási eredmény, hogy például a kötött talajon, ugyanúgy gazdálkodói társunk Gyoma Endrőd, hasonló szerintem, mint amin ti vagytok, tehát egy 70-es kötöttség, a striptil az, amivel el lehet menni ezen a pályán, úgyhogy közben épül a bolygatatlan rész, és közben van egy minimális bolygatás, nem teljes talajfelszínen. Tehát, hogy vannak játékok, és azt gondolom, hogy tehát muszáj, én csak értetlenül állok, hogy az idei év is nagyon nem kedvező. Tehát látszik, és én mindig azt látom a gazdálkodókon, hogy mindenki vár, hogy jövőre mi lesz, hogy lesz. Nem fog változni, tehát a környezetünk megváltozott, ez érezhető, látható, és hogyha még hozzáteszem, változzon. Álljon helyre a csapadékviszony. A mi régiónkban több évnyi csapadék hiányzik. Tehát, hogyha most helyreáll a dolog, esetleg 5 év múlva tudunk oda eljutni, ahol 10 éve voltunk. És akkor kérdezem én, hogy a szélerózió, a domboldali lefolyáserózió a művelésnek köszönhetően, tehát mint termőtalaj, mint egyébként nemzeti vagyon, és ez sincs arra a polcra téve, ahova kellene. Tehát, hogy ez nincs büntetve. Szerintem egy óriási probléma. Attól függetlenül, hogy magántulajdon, a parlagfű is magántulajdon büntetve van. És a termőtalaj, ami a mindenki számára a legfontosabb közeg, amin élelmiszert lehet termeszteni, az nincs erre a polcra felrakva, és ezeket tönkre tesszük. Tehát, hogyha jó lenne a környezeti válasz, vagy a klímánk megfelelő lenne, akkor nem ezt kellene alkalmaznunk? Ez a probléma akkor is adott, hogy nagyon fogynak a talajok. Tehát, hogy a termékeny réteg vastagsága, az jelenleg, hogyha nézzük a szelvényeket, az a legtöbb helyen már a felére csökkent, és akkor a lejtő kategóriában, hogyha azokat nézzük, gyakorlatilag már nagyon sok olyan terület van, nagyon szépen, nem szép, de nagyon látványosan foltos táblák vannak, ott már nincs humuszos árszint, ott már B van.
és ott a B-be vet a gazda, és a lejtő tetején a B-be vet, és a lejtő alján meg ott van a lehordott humusz, és akkor csodálkozik, hogy teljesen foltos a táblája. És ez valóban egy olyan talajtani probléma, amit hogyha most itt varázsütésre helyreállítjuk a vizet, a klímát, a mindent, ez akkor is nagyon komoly következményekkel jár. Az egy más történet. Most egyébként a témához csak egy kicsit vissza, elmentünk a talajművelés irányába. Magának a számmaradványnak, meg a tarlónak a lebontása egyébként ez nem kizárók, mert egyébként talajtakarással, amikor egyébként a legnagyobb mosások vannak, mert erózió defláció az lesz nyilván mindig, és akkor egy talajtakarás az meg tudja oldani. Én nem erről beszéltem, én például arról beszéltem, hogy a tarlóbontásnak mekkora jelentősége van, hogy azt az egyensúlyt, amit te mondtál, mi azt, ha már egyszer belenyúltunk, akkor a mi segítségünkkel, és egyébként jó a megközelítésed, és itt jön be a humán egészségügy. Amikor beteg valami, azt kezelni kell. Ha nem kezeled, füst, elvitt a betegség. Mi tudjuk kezelni, egy hozzáadott, mert toljuk abba az irányba, ami a gazdálkodónak, meg a növénynek kedvezőbb. Kicsit tudjuk kompenzálni azt, amit Amanda mondott, meg amit Gabi mondott még a felvételnek az elején, hogy a betegségeket vissza tudjuk szorítani, meg következő évben az fog problémát okozni. De nem kizáróak a kettő. És én most nem a talajművelésről beszélek, hanem az, hogy tényleg a magának a talajnak a degradálódását azt tudjuk mérsékelni, adott esetben visszafordítani. Az baromi nehéz lesz ezen a lejtőn, amit elmondtatok valahol a Dunántúlon, ahol B-szintbe fognak vetni. Azt most így lelki szemem előtt látom, az kihívás. De mondom, hogy nem kizáró az, hogy mennyi hasznos baktériumot aktív formában, amikor kell, amikor nektek is kell egyébként. Mert majd próbáljátok ki csak egyszer, kíváncsiságból lehet, hogy viszek nektek a saját büdzséből, és húzatok bele egy csíkot, hogy mennyivel lesz másabb egyébként majd vonóerőigénybe, de fogunk mérni akár kismérővel, meg Gabi fel van készülve mindenre is, hogy mennyivel fog változni. Hát, nem évek alatt. Nem évek alatt, egy év alatt. Egy év alatt. Tehát mondjátok, hogy évek kellene hozzá. Nem. Én amikor váltottam 10 évvel ezelőtt a forgatásos technológiáról, mert már láttuk, hogy akkor ez már nem kifizetődő, akkor, meg még Nyíri Laci bácsiék ugye elmondták, hogy ez már nem úgy működik, ahogy ezt valamikor leírték Manninger G. Adolfék, hanem igazából tulajdonképpen ez a regeneratív gazdálkodásnak, amiben én egyébként nem hittem, mert máshol tanultam a szakmát, ma már látom, hogy igen, sajnálatos módon egy belenyúlással, mert már a növényel belenyúltunk, meg a műveléssel belenyúltunk, tök mindegy, hogy most 10%, 20% vagy 30%-kal, de nem mindegy. Értelek, nem igen. mindegy, de belenyúltunk, akkor egy kicsit ezt a torzítást, ezt mi megpróbáljuk visszatolni, és jelzem sikeresen. Én látom egyébként a folyamatot, tehát hogy én talajosként, így van, én talajosként nem mondanám azt, hogy ez két teljesen külön oldal, én sokkal inkább ezt folyamatban látom, és hogyha már itt nagyon kórházazunk, hogy akkor először le kell venni az infúzióról, na de nem adjuk haza azonnal a beteget, mert meghal. Tehát, hogy ebben van egy nagyon-nagyon komoly és fokozatos átállás arra, hogy hogyan lesz egy infúzión tartott betegből egy újra egészséges, és ebben szerintem minden ilyennek helye van, és egyébként sajnálom, hogy te lőtted el a sávos művelést, mert én akartam, hogy ez például egy olyan nagyon-nagyon jó átmenet, ahol nagyon jól érvényesül akár a növényvédelem, akár a talajépítés, a szerkezetóvás, a biológia, és akkor még éhen se halunk. Hát, hogy egy gondolatot még hozzátehetek? Igen. Remélem, hogy szemléletes lesz. Egy orvos barátom mondta, hogy figyelj Pista, a rákos betegeket, magát a rákot meg tudjuk gyógyítani. Tudod, hogy mi a probléma? Nem tudom. Azt mondja, hogy belehalnak, mert nem tudjuk őket etetni. Csak ennyi. Nem, ezt egy onkológus mondta. Tehát nem az a probléma, hogy a sejtet nem tudják elpusztítani, ami kóros. Az a probléma, hogy az alanyt nem tudják életben tartani. Na, nálunk az alany az a növény.
Nekünk ez fontos, hogy azt meg tudjuk úgy támogatni, tápanyag és nedvesség is, és hogy se a kórokozók, se egy nagyon komoly, intenzív ennyi szálmaradvány ne okozzon problémát vetésnél. Csak az életfeltétel, tehát azt gondolom, hogy csak ennyi, hogy azt nagyon emeljétek ki, hogy az egy fókusz, tehát hogyha az nincs mellé rakva, párosítva, hogy az életfeltétel az adott legyen, akkor... A mikrobiológián mindegyiknek, egyébként a gombáknak is és a baktériumnak is az a szerves anyag, ami fenn van, hogy az a tápanyag. Ő azt fogja szépen szeletelni rövidebb szakaszokra. Abból él. És igen, majd el fog pusztulni, és majd abból lesz egyébként humusz, meg abból, amit már nem tud tovább bontani. Én még azért itt hozzátenném azt, hogy és az élő gyökér. Bocsáss meg. És az élő gyökér és a gyökérváladékok. Hát, ha van. És igen, tudom, értelek. De az igen, akkor lesz, hogyha ősszel. beépíted, vagy nem építed. Tehát ugye használok takarónövényt, vagy nem, hülyeségnek tartom, vagy nem is értem a funkcióját. Tehát, igen. hogy az ugye nem fog meg, tehát az élő gyökér, amit magát főnövényként használunk, az kevés. Az nem épít szerkezetet. Tehát, hogy a fajoknak a diverzitása minél szélesebb, minél másfajtább, olyan funkciókat töltenek be, amik építeni fogják a talajt. Tehát, hogy megint a monokultúra nem fog építeni. Így van, és ez tök jól kiegészíti utána, hogy van egy passzív időszak, a szárazság meg a meleg miatt, viszont utána, hogyha ősszel megint megkapja azt az élő gyökeret és a gyökérváladékokat, és én itt nem zárom ki a mikrobiológiai készítményeket se, meg a tarlót se, semmi ilyesmit, csak hogyha rendszerben látjuk ezt, hogy utána ott az őszi-téli, koratavaszi időszakban megint megvan az élő gyökérállomány, és nem gyökér nélkül telelát a talaj, egy olyan időszakban, amikor egyébként ő regenerálódna, és épülne és javulna, hogyha ezt megadjuk, akkor sokkal-sokkal eredményesebben lehet művelés mellett is termelni. Erre mondtam azt nektek egyébként, hogy ott van a takarónövény. Az lesz a következő etap, ami majd problémát fog okozni szárazságba, hogy annak a szálmaradványának a lebontása fog majd okozni tápanyaghiányt adott esetben. Ott a baktérium megint fog tudni segíteni. Így van. Kétszer. Nem gondolom, hogy kell, de ahogy gondolod. Nem kell. Tapasztalat azt mutatja több 100 millió hektáron, meg több évtized útjából, hogy nem kell. Tehát örülünk, hogyha ott marad. Tehát mindent lebontunk, tehát mi fogja takarni a talajt? Tehát az a paplan, az nem véletlen, ahogy beszélgettünk a hőmérsékletről. Bocsáss meg, a vetéssel együtt nem dolgozunk be semmit, az maradhat felőlünk. Ezt mondom, ez nem kizáró ok, hanem a benne lévő, ott lévő gyökér, ami már, hogyha egy téli takarásból jön, feltételezhetően már a felszíni vegetációnak vége van, tehát az a gyökér se fog ez alapján élni, kivételt képező a baktériumok, mert ő neki tápanyagot szolgáltat. Persze, hát az is a lényege. De olyankor tél után újra kell indítani a rendszert. Hát, de kérdezzük meg, Julité, nekem az volt a tapasztalatom, hogy ő ásott egy jó pár nótészelvényt, tehát ott nem találtunk, vagy nem talált, szármaradványt, az összes többi művelési ágban pedig ott voltak a szármaradványok. Ez nem kizáró a kettő dolog. Én csak azt azért mondom, hogy a jónál egy dolog, a kettő közötti átmenet a nehéz. Igen. Van egy jobb. A jótól van egy jobb igen. megoldás. Igen. Köszönöm. Nem mondom, hogy kiveséztük a témát, mert ebbe bőven lenne még potenciál. Folytassuk még egy kicsit. De így van, folytassuk. Köszönöm szépen mindenkinek. Köszönjük szépen. Köszönjük.